Hát azt hiszem a legemlékezetesebb az az volt, amikor egy hajnali vitában egy képviselőtársam, egy kormánypárti képviselőtársam azt kiabálta nekem, hogy vetkőzelgi holott bébidon. 2006 óta vagyok országgyűlési képviselő, soha semmilyen formában atrocitás engem nőként, országgyűlési képviselőként nem ért. Megesett már igen, hogy volt kellemetlen beszólás férfi képviselőtárs részéről. Milyen oldalból, milyen frakcióból jött? A bunkóság pártsemleges. Milyen sértések érték eddig a parlamentben önt? Volt már olyan, hogy egy férfi képviselő azt mondta, hogy én egy nővel nem vitatkozom. Valóban bántó volt az, amikor anyai mi voltomban sértettek meg. Hát ugye az ominózus fogbapofát kisanyám az ugye nekünk szólt, LMP-s képviselőnöknek. Én többször tanulja voltam annak, hogy nőként, anyaként tettek rám megjegyzéseket. Egyik felszólalásom közben az egyik kormánypárti képviselő azt kiabálta be, hogy hol van a gyereked, miért nem a gyerekeddel vagy. Belügyminiszterként az első tisztavatásra készültem, akkor a rendőrtiszti főiskola rektora két forgatókönyvet készített, egy hagyományos, szokásos és egy ilyen könnyített változatot nő számára, amit én természetesen visszautasítottam és mondtam, hogy amit meg tudtak csinálni az elődeim, azt én is megtudom. Velem udvariasak a képviselők, nyilván ez számít, hogy az ember milyen kisugárzással fordul a férfiak irányában. A kormánytagok mindig rendkívül udvariasak, figyelmesek, az magától értetődik, hogy előre engedik a hölgyeket az ajtón. És szerintem ez így természetes egy konzervatív kormányban. Ön nőként érte valamilyen sértés valaha a parlamentben? Nem, semmilyen, hál' Istennek. És ahhoz mit szól, hogy Osztolykán Ágnes szerint Zagyva Gyula a múlt héten sértegette őt a parlament? Nyilvánvaló félreértés volt. Ezt tisztázta Zagyva Gyula. Ami Osztolykán Ágival történt, az teljesen felháborító. Azt gondolom, hogy ez megengedhetetlen. Ledöfnélek helyett azt mondta, hogy ledöfnének. Tehát én úgy érzem, hogy itt a Zagyva Gyula nem lépett át egy olyan határt, ami ne lehetne megengedhető egy férfi és egy nő között. Ön mit tenne, hogyha egy képviselőtársa megjegyezné, hogy hazavinné, de magához? Hát megismétlem, a szövegkörnyezettől és a hangnemtől függne, hogyha ezt olyan kedvesen, cinkosan mondja, akkor valószínűleg valami tréfával elütném, ha pedig ebben úgy érezném, hogy valami komoly célzás van, akkor azt mondanám, hogy köszönöm szépen, de nem tartok rá igényt. Én nem gondolom, hogy jó az, hogyha az ember megpróbál visszaviccelődni egy ilyen esetben, de ez nyilván nőként ilyenkor sokszor az ember érezheti, hogy tulajdonképpen leforrázza magát, és nagyon nehéz ilyenkor jól reagálni. A parlamentnek van egy speciális frakciója, a Tahó frakció, ez egyre nagyobb, megjegyzem. Ez melyik frakció? Hát ez ilyen vegyes, tehát ott aztán igazi nagy koalíció tud lenni. Magyarországon a férfiak kútorájának ez a része, azzal együtt, hogy előre engednek udvariasan az ajtóban, majd amikor beülünk az ülésterembe, akkor gusztustalan megjegyzéseket tesznek. Már megtanultam kezelni a nehéz urakat. De ön például mit tud mondani nekik? Azt nem mondom el.